Nem szabad ennyire te. Zavaros. Ja. Kis hülye, még Dunából játszik. Honnan hoztad? Dunától hoztam. Ja. Drága volt? Nyakám adta komának is. Hát nem lesz akkora, mint a Kati néni, mert ez mögéből. Én nem tudom, buldogol, értem. Olyasmi feje, vagy a hasonló. Vagy box, nem boxer, nem tudom. Ne, olyan buldogos Mert az feje. anyjal ugyanilyen színbe is. Vannak. Mindenki zöjték össze, nem tudom. Jönnek a cigányok, hogy jöjjön a vizslakutya vele. Hát azt várom a vizslakutyáikat, megvárta a macskára. Igen. Mit csinál? Hát a macska. Igen. Az egyik lábát húzza. Még van még a tarka macska? Még. Tesó, melyik hely elvett? Mert ott a bozorba zavarálsz őket mindig, aztán mégis mindig ott van. Brigitte az Melyik első. hely elvett? Mind a kettő. Másokat meg elvitt az autó. Tudod, pedig ő ezt a fai szürke-fehéret vitte. Most vitt egy ugyanolyan. Csak azt nem tudom, hogy miért teszi pórázra a rohadt. Emásó, de ezt rúgják szétfele. Van még itt egy fekete. Megint megmaradt egy fekete. De ott kell csak egy szarváltó majd ebben.